Sziasztok! Na ígértem, hogy el fogom készíteni desszertecskének a egyik süti receptjét. Hát ez, mi a cicuska? A cica. Ez egy ilyen, hát a pudingot lehetett volna sejmesebbre, de én nem tudok törekedni. Nem tudok törekedni arra nagyon precizitásra, amire a desszertecskén merő ugye ügyes is, meg egyébként is. De próbálom elkészíteni, ahogy láttam tőle, az ő receptje alapján. Remélem, hogy sikerülni fog, és ízleni fog a kisonokáknak, a gyerekeknek, a családnak. Egy picit vastagabbra hagyom én ezt a... Hát, kicsit legyen vastagabb szerintem, bár lehet, hogy nem jó ötlet. De hát, ha már sütemény, akkor így is lecsúszik, vagy nem tudom. Pillanat, és utána ugye így láttam, hát még ennek egy kicsit lehet, hogy hűlni kellett volna. Nekem nincsen ilyen spórolós kanál, vagy minek nevezik. Én most ilyen kis régi ilyen késsel oldom meg, ami szerintem ezzel is el lehet szépen egyenlengetni, de nem az a lényeg, hogy teljesen egyenletes legyen. Hagyjál fogjon, anya! Tehát próbálom így elegyengetni, hogy mindenhová jusson, és most erre kerül rá a fehér habtejszín, amit kézzel habosítottam fel. Ezt próbálom, jaj, olyan, mint a felhőcske. És még a kékbe olyan szép a kéktálba, hogy csodálatos. Festői szemmel is csodálatos. Szeretek festeni, ezt tudjátok. Ez megy majd be nyilván a hűtőbe, mert ez nagyon megolvad. Ennek dermednie kell szerintem egy picikét, csak nem is kicsit, szerintem egy 2 óra hosszát biztos, annál jobb lesz. Na tehát ez eddig ilyen, és majd jövök a végeredménnyel, mikor már Edina felvágta is, majd eszik belőle egy szeletet. Úgyhogy köszönöm szépen, desszertecske ezt a receptet, ti is készítsétek el, hogyha van kedvetek. Sziasztok! Legyen szép péntek és hétvégétek! Na tehát ilyenre sikeredett még egyelőre. Felszelem. Lehet, hogy fog sikerülni, lehet, hogy nem. Desszertecskénél így láttam, a drága szívem így elvagdalgatta. Ezt pihentek 2 óra hosszát a hűtőbe. Gyorsan elvágom és megmutatok, legalább 2 kis szeletet kiteszem a tányérra. Itt van Kevin egyébként, ő videóz, beleköszön Kevinem. Sziasztok! Na próbáljuk meg, hogy hát ha sikerül rá hajtani. Sikerül ez desszertecske, és mindenkinek mondanám, hogy szerintem az, hogy egy picikét szétesik, ez úgyse nagy baj. Na mivel vegyem ki, várjatok egy picit, mert ezzel nem tudom ám. Alá kell nyúlnom egy villával, mert olyan kis finom Fazikkal vegy ki. Izé van. Kis törékeny, kis sejem, puha testű. Na jó, hát nem teljes precíz, hát olyan, mint én. Na kóstold meg, Kevin fiam, na. Jó-e? Hát, mit lesz a hátadra, fáj? Végtelen belegőcsül. Na és akkor, hogy milyen? Jó. Jó? Ja. Na gyerekek. Mi a neve ennek? Hát desszertecske készítette, desszertecske receptje alapján van, nem tudom a nevét. Ja. Adjak neki egy nevet. Hát de van annak neve, desszertecske adott neki nevet, de te is adhatol neki, na? Smiley. Na, Annuska? Most a kapom meg? De itt van, rakom én a tányérra. Ezt Közben kinyitom az ajtót, hol lesz a neve, hogy Fél a Smiley? föl a finom hopsz, föl a finom kukorica, na, Annuska, Jó, ó, nyali a száját. Na milyen Anna? Úgy fogják hívni, Nagyon finom. Na, hogy fogják hívni életem? hogy Nyuszi, Nyuszi! Na, vagyokámnak nye vagy Nyuszi. Béka. Nézd, jobb egy legyen neveket. Inkább a adok. legjobb nem a Béka. Na, akkor neked a te kis békát kapsz, tessék. Na. Na. Na,
Nagyon cuki. Ennyi volt a kis, Örülök rövid szépen, kis de még vlog. itt mutatni. Örülök neki ennek a kis süti receptnek, de szeltecske. Jaj, ez a fiú. Tényleg nagyon guszta. És a Kevin azt mondja, hogy nagyon finom, akkor nagyon Ez finom. elkészítő. Jaj, én is be akartam egy csókolni egyet, ahogy szoktam mondani. Ezt egy kicsit belapátoljunk, de nem mutatom. Egyszerre.